Jó estét kívánok! Ma is érdekes hírekkel készültünk a nap hírében, de előtte mutatom, hogy kikkel fogjuk ezeket megbeszélni. Itt van velünk Szakonyi Péter újságíró, Szelényi Zoltán az MSZP részéről egészségügyi tanácsadó, és Tóth Endre a Momentum elnökségi tagja, és az összellenzéki csapat oktatási arca, beszélő arca, jól mondom? Ezt igen, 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 igen. És látom, hogy már ön is kitűzte a kék szalagot. Igen, hát szerintem ez egy fontos jelkép, ugye azért küzdünk, hogy egy olyan országot teremtsünk, ami korrupcióban nem követi az Orbán rendszer példáját, és megtisztul. Na, lehet, hogy majd ideig is eljutunk, de az első témánk az azzal kapcsolatos, hogy hát ugye nagyon sok mindenben kell dűlőre jutni az ellenzéknek ezekben a hetekben, meg hát már lassan csak napokban, hogy minél több kérdést lezárjanak, és van még egy fontos kérdés, amiről nem nagyon hallottunk, hogy merre fognak dönteni, milyen irányba, és ez pedig az államfő választás kérdése, ugye a Fidesz döntése, hát Orbán Viktor döntése egyértelmű, hogy Novák Katalint jelölik erre a tisztségre, és van egy új bejelentkező is, hát hála Szanyi Tibornak, tőle ugye mindig unikális megoldásokat láthatunk most is, de ez ugye megint lépéskényszerbe hozhatja a többi ellenzéki pártot. Mutatjuk, hogy milyen bejelentés történt Szanyi Tiborék részéről ma. Még nem tudni, állít a jelöltet az ellenzék Novák Katalinnal szemben az államfő választáson. A köztársasági elnököt az országgyűlés választja, mivel a Fidesznek kétharmada van, ezért borítékolható a jelöltjének megválasztása. Ami biztos, az Egyesült Ellenzék közvetlen államfőválasztást szeretne, az alaptörvény módosításhoz viszont kétharmados parlamenti többségre lenne szükség. A Telex emlékeztet arra, hogy 5 évvel ezelőtt civilek javaslatára volt adatvédelmi ombudsmant, Majtényi Lászlót támogatta a DK, az LMP és az MSZP, míg a Jobbik távol maradt a szavazástól. A jelölés akkor is szimbolikus volt, mivel a Fidesznek akkor is kétharmada volt. A legfrissebb hírek szerint Szanyi Tibor egykori szocialista politikus mostani pártja, az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom, a Neoton Familia egykori énekesnőjét jelöli köztársasági elnöknek. Pál Éva Bliknek azt mondta, úgy érzi alkalmas arra, hogy megtestesítse a társadalom egységét. Jó ötlet? Hát én nem tudom, lehet, hogy a hard rock zene kedvelői vagy a rappelők számára nem az igazi jelölt, mert hát lássuk be, hogy még az én korosztályom tagjai közül is nagyon kevesen emlékeznek arra, hogy pár év a Neotonban énekelt. Ha már onnan kéne választani, akkor legyen Csepregi Éva, mert legalább őt ismerik most is, de... Ő azt hiszem elég hamar elhagyta a Neoton Familiát. Ez a legfőbb probléma. Hát ez probléma, mert egy köztársasági elnök azért ne hagyja el a süllyedő hajót. Egyébként én azt gondolom, hogy ebbe a témakörben már ugyanígy a pop szakmából volt nagy dobás, hiszen Nagy Feró is bejelentkezett annó a köztársasági... Hát ugye Dobmennek is volt egy ilyen köre, ugye az alternatív... Feró, mint a nemzet csótánya, ugye? Tehát én azt gondolom, hogy innen már csak fölfelé lehet menni. De ugye van még egy probléma a jelöltjükkel, hogy a pártag, tehát hogy az ISZOM-nak ugye egy tagja és Csepeli jelöltje tervez lenni. Tehát szerintem nagyon fontos lenne, egy olyan államfőjelölteket lássunk, akik a nemzet egységét tudják megtestesíteni. És azért egy pártnak az alelnöke, ugye Novák Katalin esetében, vagy egy pártnak mondjuk a Csepeli jelöltje, azért nehezen tudja az egész nemzetet függetlenül és függetlenül párthovatartozástól megjeleníteni, úgyhogy szerintem ezt se tudja betölteni ez a jelölt. Igen, de ő pont erre hivatkozott, hogy ő azért tudja a társadalom egészét képviselni, meg szolgálni, mert hogy volt fent is, volt lent is, megtapasztalta azt, hogy milyen a csillogás, megtapasztalta azt, hogy a deviza hitelválság miatt elvesztette a fedelet a feje fölül, és hogy a szociális válság felszámolása lenne az ő fő célja. Ez szintén egy érdekes kijelentés, hiszen egy államfőnek azért nehéz a szociális válság ellen tennie, tehát alapvetően itt egy ellensúlyi szerepben tud lenni egy államfő, aki visszaküld bizonyos törvényeket, amelyek nem felelnek meg az elvárásoknak. De itt elhangzott egy másik jelölt neve is, ugye korábban Majtényi László volt az ellenzéknek egyfajta közös jelöltje, ő azt gondolom, hogy egy nagyon jó jelölt volt, aki tényleg tudta ezt a nemzetegyesítő hangulatot hozni. Egyébként ő Budafok-Tétényben él, ahol az én választókörzetem, úgyhogy azt gondolom, hogy ilyen jellegű jelöltet kellene alternatívaként állítani Novák Katalinnak. És lesz?
Hát én azt gondolom, hogy itt a koncepcionális különbségek vannak a kormánypárt és az ellenzék között, hiszen az ellenzék a közvetlen köztársasági elnök választás pártján van. Tehát én azt gondolom, hogy ha nem rukkol most előjelöltel, akkor ezt erősíti meg, hogy igazából ne a parlament, hanem az ország népe válassza a köztársasági elnököt, és remélhetőleg lesz erre egy alkalmas jelölt, és remélhetőleg Novák Katalin 5 percig lesz köztársasági elnök. Hát ugye ahhoz alsó hangon is egy kétharmadot kell szerezni. Bízunk az ellenzéknek tavasszal. Nagyon, tehát ha valamiben nagyon egyet lehet érteni, az ellenzékre azt gondolom, hogy a közvetlen köztársasági elnök választás az egy, és akkor ha a kettőre átmennénk, akkor, hogy a köztársasági elnök valódi tényező legyen. Tehát ne a nemzet golyóstollal, még csak aláír valamit, erre sajnos nagyon rossz példa volt az elmúlt években, és Áder János se volt egy acélos jelölt, tehát neki se volt véleménye, nem állt ki olyan dolgokba se, úgy gondolom, amiben kötelessége lett volna kiállni, ami pártszimpátiától függetlenül, azt gondolom, egységes, nem csak hogy nemzeti, hanem emberiességi megnyilatkozást tartott volna szükségesnek. Ő akkor sem jelölt, hanem elszaladt Brüsszelbe egy vízügyi konferenciára, ami nagyon fontos persze, de lett volna neki egy eminens feladata, amit nem töltött be. Ezt azt gondolom, hogy kár lenne száfolni. Visszatérve Novák Katalinra, ő neki néhány éve volt egy blogja, ahol azt írta, hogy ő nem szeretne pedagógus vagy egészségügyi dolgozó lenni. Hogy gondolja, hogy ő majd ezek után az ország egészét, népének egészét fogja képviselni? Hát igen, ugye abban azt írta, de az egy nagyon más élethelyzet volt, hogy rühelyesek ezek a fizetések. Mondjuk azóta azért a kormány emelte ezeket a fizetéseket. A pedagógusokét nem. Hát az kisebb mértékben akarja emelni. Az orvosokét, igen. Megmutatjuk a nézőink véleményét arról, hogy az ellenzéknek kellene közösen állítania egy államfő jelöltet, amikor itt igen, adás előtt is nagyjából ezek voltak az arányok, 75% mondta azt, hogy igen, 25% mondta azt, hogy nem. Ugye a Telexen volt erről egy érdekes összeállítás, amiben sok pro és kontra érve elhangzott, és az egyik legfontosabb közös jelölt melletti érve az az volt, hogy ugye Majtényi Lászlónak is volt egy nagyon erős 15 perce, annak ellenére, hogy egyértelmű volt, hogy ő nem fogja ezt a tisztséget betölteni, amikor a parlamentben felszólalhatott és elmondhatta azt, hogy egyébként mi lenne az alternatíva, és erre pont a kampány hajrájában kiemelt figyelem mellett egy közös jelöltnek is lenne lehetősége. Ez abszolút így van, ahogy mondod. Sőt, nagyon jó lenne, hogyha az ellenzéknek egy hölgy lenne a jelöltje. Tehát, hogyha mellé, a Fidesz jelöltje mellé tudnának a kedves ellenzéki pártok állítani egy olyan hölgyet, nem feltétlenül mondjuk Csepregi Évát, akiről az előbb fél mondatban beszéltünk. Páléváról már nem is beszélsz. Páléváról már nem is, de biztos, hogy van olyan hölgy, aki, és nem szeretnék tippeket adni, aki teljesíti ezeket a kritériumokat. Nem tudom, biztos gondolkodtatok ezen. Hát esetleg Péter Fiborit fel lehetne kérni. Ő hogy jött? Hát, hogyha már itt énekesekről van szó. De szerintem az ellenzék most ezen gondolkozik, tehát vannak erről egyeztetések, keressük az alkalmas jelöltet, és hogyha találunk ilyet, aki el is vállalja, mert ugye azért azt lássuk be, hogy ezt, akit az ellenzék állít, ez egy tiszavirág szerep, tehát hogy nem fog sokáig jelölt lenni, nem fogják megválasztani, hiszen van 133 fideszes képviselő, aki azt a jelöltet fogja támogatni, akit Orbán Viktor javasolt. Tehát hogyha találunk viszont olyat, aki ezt a 15 percet ki tudná tölteni, ami adatik neki, mint Majtényi Lászlónak, és tényleg tudna egy alternatívát állítani, akkor fogunk közösen jelölni. Na jó, de keresi ezt az embert az ellenzék, mert egyelőre erről még ilyen kósza, még kiszivárgó hírek sincsenek, pedig azért szoktak szivárogni a dolgok úgy az ellenzék házatájáról. Hát annyira titkos, hogy még szivárgás sincsen. Azzal a helyzettel mit lehet kezdeni, hogy azért, hogyha nem nyer az ellenzék kétharmaddal, akkor nagyon-nagyon erős fegyverek lesznek Novák Katalin kezében? Államfőként. Ez tény. Igen, erre azért a jogászok keresnek megoldást, és úgy tudom, hogy azért léteznek erre jogi megoldások. De hát bízunk benne, hogy meg lesz a kétharmad. Hát úgy érzem, hogy akkor erre nincsen nagyon konkrét B-verzió egyelőre.
Hát nyilván akkor tudunk erre válaszolni, mikor ott vagyunk egy konkrét helyzetben. Azt se tudjuk, hogy Novák Katalin milyen szerepet fog pontosan vinni egy ellenzéki, tehát egy kormányváltás esetén. Úgyhogy, lehet, hogy együttműködött? Hát itt nem arról van szó, hogy együttműködött, tehát az ellenzék olyan kormányt fog alakítani, aki jogszerűen működik, amely olyan problémákat próbál orvosolni, mint például itt a pedagógus bérek elhangozottak, amelyek síralmasan alacsonyak. Tehát most nem hiszem, hogy egy pedagógus béremelés Novák Katalin megvétózna például. Hogyha olyan törvényeket alkotunk, amely a társadalom széles körének kedvezőek, és megfelelnek a jogszerűség elvárásainak is, akkor Novák Katalinnak nehéz az útjába feküdni ennek az új kormánynak. Na most jó, sok feltételes módú dologról beszéltünk, de van egy nagyon konkrét hírünk is, ami hát a magyar speciális rezsicsökkentéssel kapcsolatos. Nagyon régóta mondják szakértők is, meg ellenzéki politikusok, hogy azért a nap végén mindenért fizetni kell, és ez most elég konkrétan ki is derült, hogy hát valóban így van, a rezsiért, meg az energiáért fizetni kell, ha nem mi fizetünk érte, akkor is mi fizetünk érte, mert hogy amikor az MVM tőkeinjekciót kap, azt a mi közös pénzünkből kapja, mutatjuk, hogy mi történt. Németh Szilárdit már rezsibiztosként üdvözölte a 2013-as évet. Rogán Antallal közösen ekkor mutatták be a kormány legújabb intézkedését, az úgynevezett rezsicsökkentést. A kormány akkor teleplakátolta az országot a közüzemi díjak csökkentésével, sőt, aláírásokat is gyűjtöttek a rezsicsökkentés mellett. A hatósági árazás az alacsony világpiaci árak miatt korábban nem okozott problémát, egészen eddig. A Népszava most arról számolt be, hogy a legfontosabb állami közműszolgáltató, az MVM 209 milliárd forintos tőkeinjekciót kapott a magyar államtól, a rezsicsökkentés miatti veszteségek fedezése céljából. Ezt abból is lehet. Holoda Attila szerint a mostani veszteség azt bizonyítja, hogy a magyar állam egyáltalán nem kötött kedvező gázszerződést tavaly szeptemberben Oroszországgal. Bár a külügyminiszter próbálta megnyugtatni a közvéleményt, hogy olyan hosszú távú szerződést kötöttek az oroszokkal, ami gyakorlatilag fedezett, vagy fedezni képes a rezsicsökkentés nyomott árait. Ez most már látszik ugye ebből az intézkedésből is, hogy ez nem igaz. Az MVM kérdésünkre azt válaszolta, hogy a tőkeinjekcióra azért volt szükség, mert az a cég kiemelten fontos stratégiai beruházásainak finanszírozását szolgálja. Na, egyik oldalról a rezsicsökkentés veszteségei, másik oldalról stratégiai beruházás. Mi lehet az? Igen, ez utóbbira nagyon kíváncsi lennék, hogy ezt milyen beruházásra fordítják, milyen nagyságrendbe. De ami itt nagyon fontos, és nem sokszor beszélünk erről, a rezsicsökkentés bejelentése, tehát a 10-es évek után, az volt a helyzet, hogy a földgáznak a hosszú éveken keresztül a világpiaci ára alacsonyabb volt, mint amennyit a rezsicsökkentésben meghatároztak. Tehát éveken keresztül az állam, idézőjelben, nyerészkedett azon, hogy rezsiáron adta, az ő általa meghatározott áron adta a földgázt és az elektromos áramot is. Tehát érdemes lenne elemzőknek kiszámítani azt, hogy ezekben az években, tehát amikor az ár alacsonyabb volt, mennyi volt, amit az állam lefölözött ezen, vagy az MVM, amiről az előbb szó esett, és most ugye nem csak a tavalyi év végén nyomott bele az állam 200 milliárdot, hanem 2020 igen, végén is igen, belenyomott már, tehát ez már 400 milliárd forint, amit természetesen, hogy mi fizetünk, hiszen mi vagyunk az állam. Ezt valahogy szerintem az emberek nem rakják össze. Nem? Ez biztos. Hát, pontosan erre megy. Ott van a sárga csekken minden hónapban, hogy mennyit spórolunk meg, és ez a lényeg. Pontosan erre megy ki az egész, egy illúzió, hogy valójában ugye a másik zsebünkből megfizetjük az adó formájában, amit utána ki kell pótolni, mint ahogy most is láttuk. Csak az emberek a sárga csekken azt látják, hogy itt van egy hatósági ár, csökkentve van a rezsi, de ez nem fenntartható, tehát ugye elmaradnak olyan felújítások a vezetékrendszeren, ami aztán akár meghibásodásokhoz vezethet, és ez tél idején azért különösen nagy probléma. Ráadásul ugye az is probléma, hogy ez nem válogat, tehát hogy mindenkinek adják a rezsicsökkentést, ugyanúgy a milliómosoknak a medencefűtését is támogatjuk, ők is olcsóbban fűtetik a medencéjüket a Rózsadombon, és egyszerűen nem válogat köztük, és nem ösztönöz arra, hogy mondjuk energiahatékonysági beruházásokat csinálják az emberek. Viszont aki meg a leginkább rászorul, mert fával vagy akár szeméttel fűtő, meg nem kap belőle. Igen, így van.
Tehát valóban a valódi rezsicsökkentés az az lenne, hogy energetikai a lakások, a tömbházak energetikai felújításába fektessen az állam, mint ahogy volt a panelprogram, ami sajnálatos módon leállt. Igen, ez megint majd erről még a reklám után beszélünk, mert messzire vezet, de megint ez a tipikus ellenzéki probléma, hogy ezt elmagyarázni, nem tudom, egy olyan kis településen, ahol igenis számít, hogy a sárga csekre az van írva, hogy most nem tudom, spóroltunk x 10 000 forintot, és akkor oda megy, és azt mondja, hogy de az energetikai korszerűsítés fontos lesz, akkor így néznek, nem, hogy mi van? Hát szerintem, aki egy panellakásban él, és tudja, hogy milyen magas a rezsie, mert nincsen korszerűsítve a szigetelés, az tudja, hogy ez mennyire jó lenne egy panelprogram újraindítás. Úgyhogy azt gondolom, hogy van az a réteg, akit abszolút elér ez az üzenet, abban igaza van, hogy kell egyfajta olyan rezsicsökkentés is, ami a legszegényebbeknek, a legrászolóbbaknak biztosít célirányosan egy segítséget. Tehát, hogy ennek vannak más formái is, ami a millimosoknak a vedencefűtését már nem támogatja. Na igen, de ha meg onnan elveszik, akkor meg kapásban majd jön a fideszes támadás, hogy na, végül is valaki rosszul fog járni. Azért igen, érdemes azért az érem másik oldalát is megnézni. Ugye az Orbán kormány főleg 2010-et követően, nem az utolsó 3-4 évben, hanem a korábbi években ismét állami kézbe vette nagy közműcégeket. Akkor én is azt mondtam, hogy ez egy hülyeség, mert ugye a korszerű technológiában lemaradás lesz, nem lesznek fejlesztések, ez egyébként bebizonyosodott azóta. De viszont én utána önkritikát gyakoroltam, azt mondom, hogy ez egy jó ötlet volt, mert hogyha megnézte az ember, hogy a nagy multik, akik ezeket a cégeket birtokolták, olaszok, franciák, óriási profitokat vittek ki minden évben, ennek egy része ráadásul garantált profit volt a teljesítménytől, ártól független. Innen folytassuk akkor a második részben, de még például a népszavazási kezdeményezések sorsáról is lesz majd szó a reklám után, úgyhogy tartsanak velünk. Folytatjuk is Tóth Endrével, Szelényi Zoltánnal és Szakonyi Péterrel. Még egy kérdés itt a rezsicsökkentéses történethez, hogy az EU, az Unió ezt miért hagyja? Mert ugye ilyen szinten állami cégeket nem lehet állami támogatással kisegíteni, elvileg. Elvileg igen, gyakorlatban ugye ez függ attól, hogy milyen a politikai helyzet, a gazdasági helyzet, és melyik országról van szó. Hát, ránk jobban szoktak figyelni mostanában akkor. Igen, de mondjuk most mondok egy példát, ugye a Malév esetében a Malév csődjéhez hozzájárult az, hogy a tiltott állami támogatásként értékelték azt a pénzt, amit a kormány oda nyomott. De az Alitalia, nem tudom, 15 évig húzta egészen, és nyomták bele a pénzt az olasz kormányok, ugye elég gyakran váltják egymást, és ez ment. Szerintem azért néz most az Unió egy kicsit félre, mert ugye kisebb gondjuk is nagyobb annál, mint hogy most Magyarországban milyen támogatás történik, ráadásul energiaárban, mert egész Nyugat-Európa hörög az energiaárak miatt, tehát nem igazán lenne gusztusos, hogyha most itt ebből ők belerondítanának. No, az árakról még fogunk beszélgetni, meg inflációról, meg béremelésről, de előtte, hát azért valószínűleg sokan nem izgultak nagyon azzal kapcsolatban, hogy az Alkotmánybíróság a fideszes népszavazási kérdésekkel kapcsolatban hogyan fog dönteni, de mostantól hivatalos, hogy zöld utat kaptak ezek a kérdések, összefoglaltuk az előzményeket, meg a friss döntést. Zöld utat adott az Alkotmánybíróság a kormány által gyermekvédelmi népszavazásnak hívott referendumnak. Most már csak Áder János mérlegelésén múlik, hogy mikorra tűzi ki a referendumot, mivel a fideszes politikusok leginkább azt hangoztatják, hogy az országgyűlési választásokkal egy időben lehetne megtartani, így minden bizonnyal az államfő is áprilisra írja ki a népszavazást. A választók 4 kérdésben dönthetnek majd, ami többek között a kiskorúak nem átalakító műtétjéről, vagy éppen a szexuális irányoltságot bemutató foglalkozások iskolai szervezéséről szól.
Ugye most akkor az van, hogy ha kiírja Áder János ennek a népszavazásnak az idejét, akkor abból könnyen lehet következtetni arra, hogy mikor lesznek a parlamenti választások. Egyébként sokan azt mondják, hogy ez április 3, csak még nem mondták el. Mi lehet a jó stratégia ezekkel a kérdésekkel kapcsolatban az ellenzéki oldalon? Ez ugyanolyan csapdahelyzet valahol, mint az államfőválasztás kérdése, nem? Én azt gondolom, hogy a választópolgárok bölcsessége az abban lehet némiképp bízni. Tehát ez, hogy ez egy gumicsont, ezt azért mindenki látja, mert hiszen az óvodákban nem mászkálnak az LMBTQ propagandisták, és nem hiszem, hogy egy kiskorút is mostanában saját kérésére vagy szülők kérésére átoperáltak volna, tehát annyira életszerűtlen az egész kezdeményezés, hogy valóban ezt az országgyűlési választás idejére kell tenni, hogy egyáltalán valaki elmenjen szavazni, és nem szabad a kettőt összekeverni, tehát arra biztos, hogy figyelni kell, hogy mindenki a jó cédulán a jó helyre húzza be az X-et, és egyébként pedig tehát nevetséges az egész történet, erre ennyit lehet reagálni. Hát igen, tehát nyilvánvaló a Fidesz szándéka, ezzel akarják keretezni az egész választást, hogy ez legyen a fő téma, a különböző szexuális irányultságok, meg a gyermekek védelme. Tehát azt gondolom, hogy az lenne az ellenzéknek a jó stratégiája, hogyha a saját narratívát tudna adni a választásnak. Én például olyan bátorítanám azt, hogy az oktatásnak a megújítás legyen az egyik ilyen narratíva. Tehát valójában a kormányváltás az oktatási szektorban kritikus fontosságú, csak akkor lesz megújulás, csak akkor lesz érdemi bérfelzárkóztatás, hogyha az ellenzék fog győzni, hiszen láthattuk, hogy 12 év nem volt elég Orbán Viktornak arra, hogy itt a pedagógusok bérét rendezze, hogy olyan reformokat léptessen életbe az oktatás területén, amik tényleg segítik a szektor modernizálását. De az oktatás az hívó szó lehet mondjuk a nagyvároson, nagyobb településeken túl is? Vajon? Szerintem lehet hívó szó, és ez egy nagyon jó vonal lenne, amit mondtál, mert például nem kell messzebb menni, szabad tankönyvválasztás. Azt gondolom, hogy minden szülő, és én, mint egykori tanító, tanár, tudom, hogy én abból szerettem tanítani, amit kiválasztottam, nem amit rám erőltettek. És ez megint csak, azt gondolom, megint csak pártfüggetlen. Mert ha nincs választása se a gyereknek, se a szülőnek, se a tanárnak, akkor milyen oktatás ez? Akkor ez egy akárhogy is nézzük, egy diktatórikus, az emberekre ráerőszakolt tanterv, tanmenet, tankönyv és minden. Igen. Hát hogyha ezt lehetne, ezt a népszavazási hacacárét olyan irányba elmozdítani, hogy igenis egy korszerű, hatékony oktatás kellene, aminek az alapfeltétele az, hogy lehessen választani, hiszen nem egyforma gyerekeket tanítunk, nem egy iskolába jár az ország 3 millió diákja, tehát, és ez elég egyszerű üzenet, azt gondolom, ezt lehetne kommunikálni, úgyhogy bárki megértse, mindenki megértse falun, nagyvárosba és a fővárosba is. Igen, tehát hogy szerintem vidéken is, kis településeken is óriási gondok vannak az oktatással. Ott lehet, hogy nem a tankönyvválasztás szabadsága izgatja a szülőket, hanem az, hogy van-e elegendő szakos pedagógus az iskolában. Tehát, hogy ez egy óriási probléma, hát 6500 pedagógus hiányzik a szektorból, és egyre nő ez a szám. Tehát, hogy ez a valódi gyermekvédelem, én azt gondolom, hogyha egy kormány az oktatásba fektet, és elegendő megbecsülést ad a pedagógusoknak, így elegendő pedagógus és motivált pedagógusok lesznek minden iskolában. Ez a valódi gyermekvédelem, hiszen hogyha nincs elegendő pedagógus, akkor nem lesz, aki figyeljen a gyermekekre, amíg ugye az iskolában vannak. És visszatérve a kis településekre, én szerintem az is fontos lenne, hogy az iskolák visszakerüljenek a önkormányzati fenntartásba, hiszen akkor a helyi önkormányzat tudja a leginkább, hogy milyen igények merülnek föl helyben, saját szívügyének tartja az iskolát, melyik az a polgármester, aki ne költene a saját oktatási intézményeire, míg így széttárja a karját, és azt mondja, hogy kérem szépen a klikhez, vagy ehhez, vagy ahhoz az egyházhoz tartozik az iskola, nem tud beleszólni igazából abba, hogy mi történik. És ha megfordítjuk a választók
kifejezetten a kis településen, hátrányos helyzetű településeken lakóknál mennyire fontos az oktatás helyzete? Tehát, hogy ők egy sarkítok szükséges rossz látnak az oktatásban, ahonnan 16 éves korban inkább kiveszik a gyereket, hogy menjen el és keressen pénzt a családnak meg magának, vagy lehetőséget arra, hogy előrébb lépjen. Ami ugye még mindig tudjuk, hogy sajnos a magyar oktatási rendszer nem nagyon segíti a mobilizációt, igen, meg az előrelépést. Igen. Én ezt nem gondolom, tehát én azt látom, ugye Békésben, Dél-Békésben, hogy az emberek örülnek, hogyha jó iskoláik vannak, hogy jó iskolákba járathatják a gyermekeiket, arról nem is beszélve, hogy ugye az iskola a gyerek életének egy jelentős részét teszi ki, tehát közösség, étkezés, kultúra, ez mind köthető hozzá, és a szülő akkor tud ugye nyugodtan elmenni munkába, hogyha tudja, hogy biztosan jó kezekben van a gyereke. Tehát én mindenféleképpen azt gondolom, hogy igenis vidéken is, a kis településeken is nagyon jó iskolákra, nagyon jó pedagógusokra van szükség, és akkor ehhez kapcsolódik az ellenzéknek az oktatási programja, hogy mindez végre ne visszafelé fejlődjön, hanem fölfelé. Menjünk tovább, mert hogy nagyon sokat beszélünk így évelején nyilván a várható inflációról, meg a várható béremelésekről. A világgazdaságban megjelent egy összefoglaló azzal kapcsolatban, hogy a hazai szakszervezeti szövetségek szerint 8%-tól akár 18%-ig is terjedhet az emelés, amit megkapnak a munkavállalók, de hát ugye kérdés, hogy ennek mekkora részét viszi el az infláció. Mutatunk pár pontos adatot ezzel kapcsolatban. $362,600, ennyire emelkedik bruttóban egy új 8 órás munkarendben munkát vállaló áruházi eladó vagy logisztikai munkatárs kezdőbére januártól az egyik élelmiszerláncnál. Ez 8%-os emelést jelent, ami 2%-kal kevesebb, mint amekkora átlagkereset növekedés várható Dávid Ferenc szerint. Palkovics Imre, a Munkástanácsok Országos Szövetségének elnöke a világgazdaságnak azt mondta, a bérfeszültség elkerülése miatt a vállalatoknak ott is emelniük kell, ahol a munkavállalók a két minimálbér közt vagy az átlagbér körül keresnek. A minimálbér kifizetése több mint 15%-kal növeli meg a vállalkozások költségét, a bérminimum 14,6%-kal, míg az átlagbér átlagos emelése kevesebb, mint 10%-kal. A Vasas Szakszervezeti Szövetség alelnöke azt mondta, egy cég kivételével mindenhol két számjegyű, általában 12-18% közötti növekedéssel tudtak megegyezni. Hozzátette, a munkáltatók is érzik, hogy a munkabérek sokat veszítenek az értékükből. Az inflációt azt nagyjából egyformán tudjuk megbecsülni, és egyformán tudjuk értékelni. Sajnos azt tudjuk mondani, valóban az infláció jó részt elviszi a bérfejlesztéseket, de ilyen 12-18% közötti mértéknél azt gondolom, hogy mégiscsak tudunk valamennyire előrelépni. Hát azért a kormány meg nyilván a választások szempontjából sem mindegy, hogy a végén ez mennyire marad érzékelhető emelés, és mennyire javul a gazdasági közérzete a magyaroknak. Ez megbecsülhető egyáltalán most? Hogy áprilisra ez hogy lesz? Hát én megmondom össze, hogy nagyon borulátó vagyok. Nem csak önmagában az infláció, hanem ami az inflációt kíséri, az meggyőződésem, ne legyen igazam, nagyon nem szeretném, ami kíséri az jelenlegi inflációs folyamatot, jelesül az, hogy ezek a úgynevezett ellátási láncok megbomlottak. Sok helyütt áruhiány van. Áruhiány szerencsére nem tej, kenyér, de ha valaki bemegy egy barkácsboltba, látja, hogy vannak üres polcok. És nem csak ott, hanem ruhaboltokban is, stb. Tehát ez pedig erősíti az inflációt. Tehát ha áruhiány van, ha napi árakat a tüzépeken, most napi árakon árulják a cementet, a faanyagot, akkor ez erősíti. Hiába tesz a kormány ez ellen bármit, nem tudja ezt szabályozni. Az, hogy az üzemanyagárakat egy felső határral ellátta, az sem megoldás önmagába, mert a kisvállalkozásoknak és a vállalkozások nagy részének az energiaszámla az egekbe van már. Tehát mennek csődbe. Az elmúlt héten rengeteg híres étterem bezárásáról kaptunk hírt, pedig elméletileg már nyitva vannak az éttermek. Tehát ezek olyan mozaik kockák,
amit ha összerakunk, akkor elég sötét kép tárulhat elénk. Nem tudom, hogy ezt ti hogy látjátok. Főként, hogy ugye ez nem egy magyar specialitás, tehát az egész világon inflációt gerjeszt pontosan ez az ellátási láncoknak az akadályozottsága. Tehát nem lehet abban bízni, hogy az infláció meg fog állni jövőre, hanem sajnos a prognózisok azt mutatják, hogy bizony megy tovább, tehát nagyon könnyen ezt a béremelést, ezt át fogja lépni az infláció, és tulajdonképpen évvégére ugyanott leszünk, mint most, vagy talán rosszabb helyzetben, hogy ez elég lesz-e ahhoz, hogy a választáson szavazatokat lehessen nyerni, azt nehéz megmondani, de hosszú távon biztosan nem. Hát, hogyha azt vesszük, ugye, hogy mennyi volt tavaly az infláció, én azt néztem, hogy novemberben 7,4% volt az előző évhez képest, tehát hogyha most itt ennek fényében nézzük ezeket a 10%, 8% hasonló adatokat, akkor azt látjuk, hogy ez valami kevés, tehát hogy ez alapjaiban nem fogja megváltoztatni az emberek hangulatát. Nyilván látjuk, hogy mi történik, nekem most az jutott eszembe, hogy kicsit olyan az a helyzet, mint amikor a cárt megválasztották, akkor az orosz cárt, akkor ajándékot osztatta az alattvalóinak, és most is ez történik, hogy választás év van, ezért javítani kell az emberek hangulatát, és akkor 13. havi nyugdíj, hirtelen eszébe jut Orbán Viktornak, hirtelen közmunkásbért is megemeli, hirtelen a minimálbért is. Tehát, hogy eddig valahogy nem jutott eszébe, hogy ezeken a tételeken módosítani kellene. Ez a választási évben erre már van keret és van lehetőség. Igen, de ez megint egy csapda, megint az ellenzéknek, hogy erre mit mond. Mert ha mindent fenntart, akkor ugyanabban az ördögi körben marad benne a több pénzt az embereknek pörgetni a gazdaságot, de az az inflációt is pörgeti, és ugyanott vagyunk. Csak a hiány száll. Azt gondolom egyébként, hogy azért lehet takarékoskodni, ha nem is az állampolgárakon, de például az államon igencsak. Tehát azt hiszem magyarországi állam apparátus az Európai Unióban talán a legdrágábbak közé tartozik. Ezen mindenképp változtatna az ellenzék, és például a digitális kormányzás, az államapparátus csökkentése. Ez a Batyán György területe. Bocsánat. Lenyúlják. Bocsánat, de én azt gondolom, hogy... A pártot is. Igen, de azért ezek nem ördögtől való dolgok, tehát mondjuk ezekben lehet gondolkodni, és akkor ezen már lehet spórolni. Szimbolikus lépésekre lesz majd szükség a jövendő kormánytól. Nem feltétlenül a megtakarítás nagysága, hanem az, hogy magunkon kezdjük a spórolást. Köszönöm szépen a véleményeket, önöknek pedig a figyelmet, a szokásos menetrendben haladunk tovább, jön a híradó, az Egyenes beszéd Szőlősi Györgyével, és lesz Voks is, ma este Lampi Ági várja önöket, tartsanak velünk, szép estét!